nemrég megjelent az 5-ös BMW 7. generációja, és azt reméljük, hogy most, hogy már az F10-es, F11-es is használt autóval vált, ez picit még lejjebb nyomhatja annak elődét, a 2003 után gyártott E60-as és E61-es modellek árát. Ugye ez a maga idejében egy rendkívül fejlett, nagyon komoly autó volt, lehetett hozzá kapni többek között változó áttételű kormányművet, és nem mondjátok azt, hogy a Ford K-hoz is lehetett 96-ban kapni, mert azért ez nem teljesen ugyanaz, ami ebben a BMW-ben volt. Volt hozzá aktív dőléskiegyenlítés a Dynamic Drive-val, és egyáltalán a motorkínálata az autónak a kényelme, az akkor megjelent iDrive, a belső nagyképernyő, az már egy olyan modern autóvá teszi, hogy mai szemmel úgy gondolom, hogy ez az a BMW, ami még nem egy ilyen kicsit antikba hajló youngtimer-es hangulatú kocsi, mint mondjuk az elődje az E39-es 5-ös, hanem ez még egy mai is nagyon komoly mutatós és hát jó megjelenést biztosító autó mindazoknak, akik ezt igénylik. Ezek az autók újonnan nagyjából 10 és 25-30 millió forint közötti áron keltek el, ehhez képest ma már rendkívül olcsó meg lehet őket vásárolni, de hát ugye az olcsó húsnak híg a leve a mondás szerint, és nagyon csúnya sztorikból lehet belefutni egy rosszul kiválasztott 5-ös BMW-vel, még másnak pedig csupa öröm és boldogság az élete, azért ellátogattunk egy szakemberhez, neki nem csak, hogy BMW szereléssel foglalkozik, hanem az édesapjának is egy ilyen BMW-t szerzett egyébként Németországból. Normális kilométerrel és tényleg lekövethető múlttal a benzines korai szériák az ilyen 7000 eurótól fölfelé, extra felszereltségtől is ugye kilométertől függően. A dízelekben nagyon nehéz már 200 000 kilométer alatt találni jó autót, illetve olyat, ami jól lekövethető múlttal rendelkezik. Én úgy gondolom, hogy az M54 az maximálisan jó választás. Ugye ebből a háromfélét csináltak, a 2-2-est, a 2-5-est és a 3000-est. Ennek Isten igazából olyan egetverő nagy problémái nincsenek, úton nem hagyja ott az embert, legalábbis én még azért erről nem hallottam. Olyan problémái vannak, mint például olajszűrőház tömítés, ami ugye itt a blokk és az olajszűrőház között van, ott ugye a hideg-meleg változástól az egy idő után kikeményedik, ott elkezdi ereszteni az olajat. Néha szokott vele trafó probléma lenni. Nagyobb kilométeres autóknál a szívósor hosszát állító úgynevezett disa szereppel szokott probléma lenni, hogy eltörik a tengelyet, de ez hála Istennek nem áll fönn ennek a beszívásának lehetősége, mint a dízeleknél. Alapjárat ingadozást eredményez. A kartergáz szűrő rendszer, ami ugye műanyag csövekből és a szívósor alatt lévő kartergáz szűrőből áll, ezt is érdemes ellenőrizgetni. A legeslegjobban úgy tudja az ember leellenőrizni ezt, hogy meleg jár a motornál, hogyha kinyitja az olajbetöltő sapkát, akkor elkezd kicsikét bután járni az autó. Ez azt jelenti, hogy a rendszer a motorban rendben van, mivel akkor kell szépen járni a motornak, hogyha az olajsapka a helyén van. Ezt CETEF váltóval szerelték, nem nagyon szokott a CETEF váltóval lenni, probléma. Egy-kettő típusnál előfordult az, hogy lassításoknál harmadik sebességben, meg második sebesség visszaváltásnál ránt egyet az autó. Ezt általában a vezérlés közti tömítés cserével, mágnes szerepek cseréjével, orvosolható egy olajcserével, utána föltanítással, és normális lesz a váltás, nem fog gondot okozni. Ezek még dupla soros lánccal készültek, és hogyha normálisan olaj volt benne cserélve, és nem mondjuk 60 ezerenként vagy 100 ezerenként, ahogy van, aki szokta ezt csinálni, nem nagyon van ezzel probléma, nem úgy, mint a következő Nándor motorkódú szériákkal, ahol ugye vanosz problémák vannak, olajpumpa problémák vannak, hidrotőke ház, mert ott úgy vannak megoldva a szerepeknél a hidrotőkék, hogy külön házak vannak neki, és az meg szokott kopni, ott elmehet az olajnyomás, és akkor hebeg a motor, ugye az már magas nyomású, benzinbefecskendezéses, azokkal is szokott lenni probléma. A 3000-es dízel és a 2-5-ös dízelek azok a nem problémás motorok, és ugye a 2 literes, ugye a 163 meg a 177 lovas, és inkább a 177 lovas, az a problémásabb motor, mivel az hátul vezérléses és az egy soros lánccal csinálták már. Oda kell figyelni a tetőablak szigetelésére. A tetőablaknak a szigetelés, az a külső gumi, ez kikeményedik. Van, hogy a jobb oldali anyósülés elé kerül egy kicsike víz. És ott a jobb oldali anyósülés előtt van az aktív kormánynak a vezérlő komputere. Ennek a javítása elég húzós, 30 és 60 ezer forint között van bontósoktól függően. Ami még sajnos hibája volt ennek a konstrukciónak és koreai szériás X5-ösöknek is, hogy az anyósülésen valamiért nem lett jól beszerelve, vagy nem lett jól kitalálva a konstrukció az ülésfűtésnek, és sajnos a jobb oldalát az ülésnek az ülésfűtés kiégeti. Ebből néhány autó annak idején ki is gyulladt és le is égett.
aki beül egy ilyen autóba, az nagyon nem érti, hogy a BMW mit csinált a sorhatos szívó benzinesével. Jó, pontosan tudjuk, hogy az európai fogyasztásmérési szabvány meg a fogyasztási büntetőadó az, ami motiválta őket a négyhengeres turbós motorok bevezetésében. De egy ilyen autóban, amikor az ember ül, akár csak néhány kilométert megy vele, akkor azonnal látja, hogy az autózásnak egy ilyen magas kultúrája, meg a felső kategória, az 6 hengernél kezdődik. Lekövethető múlttal rendelkező jó gazdás, kevés extrás E6-on szerintem egyáltalán nem rossz vétel.